EDM 1500 elektromos mopedautó, vezethető segédmotorkerékpáros jogosítvánnyal, illetve egy kressz vizsgával, tehát egy lejárt B-sel is vezethető, úgy tudom. Tehát B-kategóriás jogsi van mindenképpen. 1500 wattos, 60 voltos rendszerrel működik. 2 ember ülhet benne, vagy hát egy ember meg cuccok. Látható a műszerfala. Körülbelül 40-50 km/h-val bír menni, és körülbelül ekkora távolságot is lehet vele megtenni egy töltéssel. Ilyen városi használatra, vagy nyilván faluba tanyán, XY településen használható kinek hogy. Tárcsafékes, alumínium feln is, van indexe, világítása, mindkét oldalról nyitható ajtaja, kényelmesen töltőkábel természetesen jár hozzá. Ez most használtan eladó nálam. Lelkeskerékpár.hu-n is föl lesz majd, amint tudom feltenni hirdetést, jó fogásra fogom még feltenni képekkel. Egy tetszetős aranyos kis jószág. Az új ára 2.890.000 lenne, ha lenne, de most ezt nem lehet kapni, ZT-ekben lehetne újat rendelni ilyenből. Tehát ZT 95-re hallgat az a gép, az 2.890.000 lenne. Ennek így használtan, mert egyébként nagyon újszerű, garanciát vállalok rá. Így használtan 2 millió forint a kikiáltási ára. Nyilván lehet belőle alkudni, vagy olcsóbb járművet beszámítok. Még nincs 3 éves, decemberben lesz 3 éves, hogyha szerviz hátteret tudok biztosítani hozzá, hogyha valakinek igénye van rá, akkor új akkumulátorok is rendelhetők lesznek bele. Hát ebbe egy készlet akkumulátor nagyságrendileg a 375.000 forintba kerül. Nyilván ezeknek az árai változóak lehetnek, vagy pedig hát milyen típusú, tehát lehet, hogy olcsóbbat is, vagy drágábbat is lehet belőle venni. Nézzünk egy kis próba mutat. Könnyű beülni, mert mindkét oldalról lehet szállni. Van itt egy kiakasztható fék, tehát ez is egy rögzítőfékként, üzemi fékként is működik, meg rögzítőfékként is. Itt kapcsolható le föl, gyújtás le, vagy be. Van kézifék, még külön. Aztán van benne fűtés, van ablakmosó, ablaktörlő, és elektromosan kapcsolható irányváltó. Tehát van egy üres, egy hátramenet, meg egy előrefele menetjelző. Úgyhogy itt a kijelzőn lehet látni, hogy mennyivel megyek, meg milyen helyzet. Kicsit várok, amíg elmegy a busz. Úgyhogy mindjárt egy kis bemutató próbautat is teszek vele. Elég kényelmes, tehát magasabb, nagyobb ember is elfér benne. Az ülés természetesen állítható előre-hátra. Na, elment a busz, megyek próbaútra. Nagyon szépen, jól gyorsul. Hopp, kijött a kutyám. Ajjaj, vissza kell menni, mert futotálnom. Nos, 34-jel 38-al tud futni. Látható. Na, fölgyorsultunk 40, 42, 43, 44. Hát ilyen körül megy ez. Úgyhogy elég jó. Fiona, te kiszöktél? Szóval nagyon jól lehet már menni, fékezni, lassítani, stb. Fiona meg előttem kever. Na, szóval megbízható kis jármű, szépen lehet vele utazni. Legszívesebben megtartanám, de
mivel a bevétel jobban kell, mint ez az elektromos mopedautó, tehát 2 millió forint a kikiáltási ára, így 900 000 olcsóbb, mint az új. Azt hiszem, hogy ez így megérheti. Tehát alkudni lehet, ajánlatokat lehet tenni, nem sértődök meg, ha valaki kevesebbet mond, mérlegelni fogom, hogy ki tudja, ki az, aki a legtöbbért megveszi leghamarabb.